Ha az ügyfélkapu használatáról már átálltál az ügyfélkapu pluszra, akkor az ANK-ból a nyomtatványok beküldése az egy kis problémát fog okozni, ugyanis az ANK-t is át kell állítani, hogy ne az ügyfélkapus adataidat kérje, hanem az ügyfélkapu pluszos adatokat, és akkor így már gond nélkül be fogod tudni küldeni a nyomtatványaidat. Megmutatom, hogy kell átállítani, nem olyan nehéz, tényleg néhány kattintás. Menjünk a szerviz menüpontba, beállítások, és itt a működés fül van nekem legfelül. Ha neked véletlenül nem ez nyílik meg automatikusan, akkor itt a lapok között meg tudod találni. És itt az ügyfélkapu segítségével ez van bejelölve a felhasználói azonosítás blokkba, ezt egyszerűen át kell kattintani, hogy az ügyfélkapu plusz legyen majd. Leokézzuk, és kész is vagyunk. Ha az átállítás után bármilyen nyomtatványt be akarsz majd küldeni, akkor a megjelölés után a beküldésnél itt felhasználó név és jelszó, ugyanúgy azokat kell megadni, de itt már ügyfélkapu plusz azonosítás első lépése, ez kerül kiírásra, és akkor ha megadod a felhasználó nevet, jelszót, akkor már úgy visz végig a folyamaton, hogy a kétfaktoros hitelesítést meg kell, hogy csináld.